megye. Hú, ez még kurblés van, figyelj. Ez a 3011 az epoz. Káosz. De össze van az éve. Ez a még kurblés van. Ez sokkal nagyobb, az összebasszik. De jó, jó állapotban, nem? Nem passzol. Sokkal hosszabb volt az éve, ami egyszer volt egy legnagyobb. Ez legalább egy jó 60 centivel hosszabb. Csak az éve állandóan főtengedik a szkeret. Tényleg, az hogy lehet észrevenni, hogyha hengerfejes lesz valami? Húzártizélő forrája. Barátom, túl nehéz vagy el. Ott egy traktor az erdőbe, és hát a fám. Ja, az könnyírós, figyelj. Hogy lehet ez a füvet nyírni? Ilyen az enyém is. Van egy kar rajta, azt a kollát le tud engedni a kaszára vissza. Csak én ezt a kaszarészt kiiktattam vagy. Yeah. Thank you.
Mekkora dög bozza. Kereke milyen sárga. Hát ez még mindig. Egy ilyen. Isten ez. Ez a házi készítés. Most így van egy ilyen, ha faszul meg tudok egyezni, akkor 100-ben hozom tőle, hogyha terrel dalogok. 16-os. Itt a turbocharger. Hogy megmondtam vele? 16-osan indítás. Ez egy buszik. Bombardini. Ott is vagy most. Ott is vagy egy kis benyó narancsárga geci. Ez kegyet megyes oda kis. Ne, egy olyan én is ezt szórakoznék. Az a nagyon jó lenne. Mert a csajra rázunk maradni. Na minden. Le van súlyozva, hogy a felét elvédjen a vízben a súlyozva. Ezek a zöldek. Ja! Nem? Ott a korcsik. Hol? Majd mindjárt. Jó, menjünk már oda is. Hát elmondod. Ilyen lesz. Ott meg a hippi autó, figyelj! Nem árogni, beleszer volna a lukám is abban álljuk, már szállattal a barázsak. Hú, régi zett oda. Terébe. Ó, ez mi? Csepel? Aha. Vá, de mekkora! Ez még működik! Borholovszki. Rázulmola. Ott ilyen. Nézőknek mondom, hogy először így felvesszük körbe az egészet, aztán majd kiállunk az útszélére, és majd a vonulást is felvesszük, úgy, mint tavaly. Majd belinkelem az előző videót. Jó hangja van neki. Na, most jöhet az a boldal. Ott nem még zene is van a traktoromban, az meg jó. Mi az a kis kicsi genyó, figyelj! Jönnek ám még! Ne. Ráadja Tolcsi valamit. Itt volt az előtt. Tolcsi ennél? Aha. Vagy ennél, vagy ennél. Nem látszál, hogy az meg tip-top állapotban, Genya. No. Asztalom, még... Bazz, ez kurva jó. A penásgép, ez a korcsi. Azt mondták. Aha, mi vagy? Bazz, de szép, szép. A korcsi is vasszal. Ventilátor ott bent, tetejébe. Ilyen, ez a Zolikám. Egy ide vele lelkám rakja a cuccokat. Fegyíthatom ide két felé. De faszán meg van is haszára. Nem jelentek, Sabi, szomorú, hogy vagy? De is nem az újra, tél is bazd meg, most már jó nyugat az éten. Köszönjük, hogy a
Belarus. Ugye? Nagyon jó. Még érezni a festékszagot rajta. A festi a fiam, te! Fasza lett, jó meg lett csinálva. Ha egy hifé is van rajta. Bázzeg! Egyet megiszom, kettőt Anya, felállom, figyelj, élőálló szállítás, figyelj, itt a izén, ott az ember. Ott az ember. Facebookra, mi? Zoomolja. Most nézem, mi ez a szekér itt, hozzá figyelj. Ezek várja, ezek a kalózok, amik a tavalyi izében is benn volt. Nem? De milyen hosszú pót? Két pót, genye, nem? Zoli, jött a szánkófej. Tessék? Jött a szánkófej. Á, nem. Ezért felvesztük, hogy még mentek el, aztán annyi. Na igen! Hallja, mutat! Mondjuk azért most egyszerűen megcsinálom, most még egy garázsba neki csinálom. Reméljük, hogy jó meleg lesz majd a vízbe. Nagyon remélem, hogy jó meleg lesz a víz, és úgy, ahogy tavaly is, az idén is a jó kis üdes kalózsertet tudunk majd tartani. Viszont így van, annak az a feltétele, hogy ne legyen beledobálva majd sörös üveggel. Hiszen tavaly is úgy jártunk, hogy néhány cserét benne volt, illetve néhány üveg színát benne volt. Barátom. Úgyhogy a lányok nem csak akkor abban a bizonyos héten véreztek, szegények, hanem itt a tartók is vértek. Szóval a gyerekekre visszatérve, lesz majd gyerek barkás traktor verseny is. Úgyhogy oda egész nap várjuk, hogy jöjjenek ide a kultúrnak a teraszára. Szeretnénk kérni azokat, akik készültek ilyen barkás traktorokkal gyermekeket, hogy hozzák ide, állítsák itt, itt ki nálunk, hiszen ők is díjazva lesznek majd.
Természetesen van egész napos program is, hiszen itt a kultúrnak a baloldali, illetve attól függ, hogyan nézzük, szemből a baloldali, nekünk a jobboldali bejáratánál van egy nagyszerű kiállítás, amit meg lehet tekinteni, méghozzá a zalavégi hagyományőrző csoport tagjai, akik itt sorakoznak, a fiatalember egy, ha jól látom, egy kalasnyikov, nem kalasnyikovval vagy? Mivel vagy? Egy mauzerrel? Egy mauzerrel, jó, de volt kalasnyikov is, ha jól láttam. Az nem volt, de volt egy K. Nem volt K? Nem volt K. Jó, mindegy, egy mauzerrel teljes menetfelszerelésbe várja az érdeklődőket, akik szeretnék megtekinteni az első és második világháború relikviáit. Lesz itt majd különböző fegyverek, lesznek ruhák, különböző felszerelési tárgyak és természetesen fotók ebből az évszázadból, illetve ebből az életből, az első és második világháború szakaszából. Tehát a zalavégi hagyományőrző csoport várja önöket itt a kultúrnak a bejáratánál egy nagyszerű kiállítással. Hát mondjuk gondolom, hogy a Mauser az nincsen csőre töltve, rólad nem tudom, hogy te tűnne vagy a töltve, mindig a fiatal lányoknak ajánlanám, hogy nézzék meg, de mindegy. Szóval van itt hagyományőrző csapat is, és akkor még lesz természetesen délután folyamán, körülbelül olyan 7-5 magasságában indulnak majd az igazán a főadó programok, amelyekben lesz majd... Ez is milyen régi, Mami. ...akkor kórusnak a Zolapáti harmonika zenekar, a napraforgó tánc együttes, a Rúzs énekcsoport, a Sláger Express. Mi a hangja van, gyerekek? Valami szirénás mentő. Ügyé Csitával. Az utak király. Láttad a jacuzzi traktor? Szórták a vizet tavaly is, mint az állat. Azt hittem, hogy csőrrel van kötődve. Mi az a kis szuper extra dextra? Na ennyi. Következő már a felvonulás lesz, gyerekek. Itt folytatódik, mert most vettük észre, hogy valami dög traktorok vannak itt. Méghozzá a... valami... favágó genyó ez. Tudjátok, az olyan, hogy megmarkolja a fát, és akkor közben elvágja, és akkor csak így leteszi. Ez tök jó. Az a másik, az zöld, az meg ilyen lánctalpas genyú, mekkora bazd meg. Thank you.
anyád az kálbot eljön. Most jön valami baszott nagy dög. Azt még megvárjuk, még elmegy, mert ez a nagy dög. Futás meg neki, hogy átolja. Na, megérkezett a felvonulás. Motorokkal jöttünk amúgy. Na, és ott is van. Azt a rendőrautó húzatja. De régi. Ők viszont már modernebb. Én azt hittem, hogy nagyobb udája van. Itt jön a favágó, figyel! Elakadnak hamarosan.
Zoli kocsi! Benko sétálniuk a képbe, tegyük, tesszük. Ezt nézzétek, gyerekek! Ez a favágó! Hogy trötyök, halljátok? Meg egy nagy szállító. Ez a legjobb. Tényleg ma ilyen fehér traktor. Hogy csattok be? Élő zene!
Sziasztok! Többen vannak. Ha a pirosban van az aksi. Hú, milyen régi, figyeljétek! Le fog merülni az aksi, mondod. Csak is kihagyásért, csak aksi csere volt, mert lemerült a szar kamerája. Figyelj, milyen matchbox, figyelj! Az egy szétvágott pont ki! Bazd, hogy szét volt metéve a pont ki? Hogy tudod indulni? Ha megjöttek a sörszórók.
húzok. Na, még van, még van. Most motorosok. Húz neki! Ez az, húz neki! Itt jön a békeautó, vagyis hát a béketraktor. Figyelj, három kerekű, figyelj! Jé, bazen, satúfé. Kutyák meg megőrülnek, bazdák. Bestokkoltak megint. Mi a fene van ott elől, bazdák? Elakadt a sor. Hé, mehetsz ám tovább, hé, Kás, betartod a sor, baszd ki! Ajja, lefulladtunk! Na, na, megy az, megy az! Ó, megy az! Ezt a csávót meg elhagyták. De régi John Deere, gyerekek! Kapálógép! Hát ennyi lett volna a 2014-es csáfordi traktoros felvonulás.
Köszi a figyelmet, jó hétvégét mindenkinek!